Köszöntöm minden kedves hallgatómat a ma esti előadásomon. Az előadás címe Ott ült meghalva, előtte az asztalon egy pohár befagyott víz, élet a pesti gettóban. Amit tudni kell a pesti gettóról elsősorban az az, hogy ez volt a egyik utolsó, hanem az utolsó gettó, amelyet a második világháború során felállítottak Európában. A nyilasok 1944. december 10-én, tehát éppen 80 éve zárták le a kapuit, onnétól kezdve már csak engedéllyel lehetett elhagyni a gettót. És mint a legtöbb magyarországi gettó, ez is csupán néhány hétig létezett, aztán végül azért számolták fel, mert a lakóit 45. január 17-18-án felszabadította a Vörös Hadsereg. Nagyon röviden bemutatom a ma esti előadás forrásait, már ha haladna a PPT. Bocsánat, pillanat. Újra kezdem szerintem bocsánat, a PPT-t újra kezdem, mert itt valamiért nem akart haladni. Úgy, jó. És akkor nekem ez kell most. Aha, remélem látszik rendesen. Igen, Tehát elsősorban a levéltári források azok az úgynevezett gettóiratok, amelyek a zsidó tanács belső levelezését, illetve a gettó közigazgatásáról szóló iratokat tartalmazza. Emellett felhasználtam Lévai Jenőnek a Pesti Gettó története című könyvét, amelyben rengeteg további forrást tett közzé, illetve elég sok interjút, visszaemlékezést, memoárokat. Itt például gondolok olyanokra, mint a Centrópa gyűjteménye, Csillagos Házak honlapja, illetve saját interjúk és könyvformában kiadott memoárok. Nagyon röviden szintén a metodológiámról, mert ez nem tudom, hogy mennyire érdekes nem szakmabelieknek. De az úgynevezett spatial history, azaz térbeliség története módszertanát használtam. Ennek az a lényege, hogy az ember környezetét egyfajta tudatos konstrukcióként fogja fel, tehát egy történelem során létrehozott, állandóan változó produktumként kezeli a környezetet, illetve az ember körüli teret, és ehhez jellegzetes és időben változó használati módok is kapcsolódnak, illetve természetesen van érzelmi kötődés is. És hát ennek az a célja, hogy bemutassam a gettó adminisztrációjának és topográfiának az összefüggését, illetve hogy maguk a gettó lakók hogyan élték meg a teret, a zsidó negyednek a helyszíneit. Ez egyben elvezet ahhoz is, hogy hogyan konstruálták meg a múltat, illetve hogy hogyan függnek össze az egyéni és kollektív emlékezet. És hát a következőkben akkor egy nagyon rövid történelmi áttekintést adok a pesti zsidó negyedről. Ugye itt az Erzsébetváros, illetve Terézváros része ez a terület. A 18. századtól telepedhettek le itt zsidók, akkor még a pesti városfalon kívül. A 20. század elejére 35, illetve 39% lett a zsidó lakosság aránya ebben a két kerületben. A legfontosabb helyszínek ugye a zsinagóga háromszög, a Síp utca 12, Klauzál tér, ahol piac volt, illetve a Veselény utca 7, ahol a Goldmark terem volt egy nagyon fontos kulturális helyszín. 1944. márciusában a németek megszállták Magyarországot, és a sztójai kormány gyors ütemben elkezdte a magyarországi zsidóság gettósítását és deportálását, és Budapesten egy úgynevezett a szakirodalomban szortgettónak nevezett gettót hoztak létre. Először több mint 2600 különálló házat jelöltek ki, majd aztán a beérkező panaszok hatására ezt 2000-nél is kevesebbre módosították, és ezeket a házakat jelölték meg sárga csillaggal, ahová a budapesti zsidók beköltözhettek. Ennek a határideje június 24 volt, 8 napot kaptak erre összesen, a nem zsidók pedig június 30-áig költözhettek ki. Ugyanekkor a csillagos házakban kijárási tilalom is volt, délután 2 és 5 óra között hagyhatták csak el ezeket a házakat. A csillagos házak célja nem csak az volt, hogy a deportálás előtt egyfajta átmeneti megoldásként szolgáljon, hanem
Bizonyos források szerint a pesti zsidókat túszként használták a hatóságok, akik attól féltek, hogy másként a fővárost bombázni fogják a szövetségesek. És hát eredeti terv szerint 1944 nyár vége felé deportálták volna a pesti zsidókat is, de aztán végül ez módosult ez a terv, és késő őszig a csillagos házakban maradtak. Október 15-én kerültek hatalomra a nyilasok puccsal, és Adolf Eichmann, a nácik zsidótlanítási szakértője idézőjelben visszatért Budapestre ekkor, és követelte a pesti zsidóságnak a gettósítását. Ennek azonban volt egyfajta ellenhatása is, amely a semleges államok nyomásában valósult meg, akik a zsidó üldözés leállítására próbálták presszionálni a nyilasokat, és hát ennek hatására jött létre a védett házak rendszere, amiket kis vagy nemzetközi gettónak is szoktak nevezni, mivel hogy azok a zsidók költözhettek be ide, akik ezeknek a semleges államoknak az úgynevezett védleveleivel rendelkeztek, tehát ők elvileg a mindenféle atrocitások alól védelemmel kellett volna, hogy rendelkezzenek. A valóság azért az egy picit más volt persze. A védlevelekkel nem rendelkezőket pedig a nyilasok a nagy gettóban tömörítették terveik szerint. Itt főleg olyanokról beszélhetünk, akik nem voltak munkaszolgálatosok, tehát a nőkről, az idősekről és a gyerekekről. Erről a gettónak a terveiről november 18-án tájékoztatták a zsidó tanácsot. A megbeszélésre ugyan meghívták a tanács képviselőjét, ám kizárták róla, és csak a legvégén a tanácskozás után kapta meg a térképet, amelynek láttán, ugye itt egy 0,3 négyzetkilométeres területről van szó, a tanács egyből kérésekkel kezdte el bombázni a nyilas kormányt, de hát természetesen ezeket a hatóságok ignorálták. A zsidó tanács Solymos János rendőrtörzsfelügyelővel, a belügyminisztérium zsidóság koncentrálásért felelős miniszteri biztosával tárgyalt folyamatosan, és ővele kellett egyetértésben kialakítani a gettó belső adminisztrációját. Tehát ebből is látszik, hogy egyáltalán nem voltak egyenlő felek ebben az egész folyamatban. A gettó rendeletet a nyilasok november 29-én tették közhíré, a zsidók minden házban 2 órát kaptak, hogy összecsomagolják a holmiaikat, bútort természetesen nem vihettek magukkal, sem semmilyen nagyobb értéket képviselő tárgyat, ellenben a gettó területéről kiköltöző nem zsidók magukkal vihették a bútoraikat, és elfoglalhatták a kiürített zsidó lakásokat. Tehát azt kell látni, hogy itt tulajdonképpen a zsidók egy szál batyúval költöztek be a gettóba, ahol gyakorlatilag kiürített házakat találtak. Az átköltöztetés november végén kezdődött, előbb a zsidók költöztek be a gettó területére, ez napi 10-15 ezer embert jelentett, a nem zsidók december 2-a és 7-e között költöztek ki. Egészen eddig az időpontig a zsidók csak a csillagos házakban lakhattak a gettó területén, tehát egy elég nagy zsúfoltság jött létre ezekben az épületekben. Továbbá ismét csak kijárási tilalom volt, számukra 9 és 11 óra között mehettek csak ki az utcára. A gettó területén, mindjárt mutatok egy térképet, a gettó területén 162 csillagos házát, ezek láthatóak sárga csillaggal jelölve a térképemen, illetve 133 nem csillagos ház, és 12 ezer nem zsidó lakott ezen a területen, ugye nyilván a csillagos házakban már eleve laktak zsidók is, és az ő helyükre érkezett körülbelül 60 ezer zsidó, tehát iszonyatos túlzsúfoltság volt, itt egy 6 fő per szoba volt az átlag. December 10-től, mint az előadás elején említettem, csak engedéllyel mehettek ki az emberek a gettóból, és ahogy látszik a térképen, a külső utcákra néző épületeket elzárták a zsidók elől. Ezt a 0,3 négyzetkilométeres területet egyfajta kerítés vagy palánk vette körbe, amely fölött elvileg a szomszédos épületekben lakók át is láthattak egymáshoz. A közel 300 épületből több le is volt zárva, illetve az oslom során többet bombatalálat ért, tehát folyamatosan szűkült az a terület, amelyet valójában kihasználhattak a budapesti zsidók arra, hogy ott éljenek. A gettónak 4 bejárata volt, ezeket nem tudom, hogy látszik az egerem, a kis kapujel jelzi, egy volt a Dohány utcai zsinagóga mellett,
egy a Wesselényi és Nagyatádi utca kereszteződésnél, illetve a Kisdiófa és a Nagydiófa utca végein. A gettó létrehozásakor, amikor bejöttek az emberek, őket a Klauzál térre terelték először, itt fosztották ki a nyilasok az ide érkezőket, illetve megkapták azt a címet, ahol lakniuk kellett. A nyilasok eleinte szabadon bejárhattak a gettó területére, azonban annyi atrocitás fordult elő, hogy Stöckler Lajos, a zsidó tanács vezetője, és Domonkos Miksa felpanaszolták ezt, és 1945. január 10-én Lőcsé István, a zsidó ügyekért felelős tanácsos lezáratta a Kis- és Nagydiófa utcai kapukat, illetve másik kettőn csak engedéllyel lehetett belépni. Azonban már másnap a Veszprém utca 27 és 29 szám alatt nyilasok kifosztottak több zsidót, illetve tömeggyilkosságot követtek el. Ezért január 12-től 100 rendőr és 15 nyilas védte a gettót. A gettó létszáma folyamatosan változott, másfél hónap alatt folyton érkeztek emberek erre a területre. Mint az adminisztrációról tudni kell, az az, hogy 10 körzetet hoztak létre, ezek a vízjeles számok jelölik a térképen. Mindben volt egy-egy központ, ami a kicsi pöttyök jelölik őket, és ezekben a központokban dolgozott a körzetvezető, illetve a két helyettese. Az ő fő feladatuk volt az étkeztetés intézése, illetve különböző adminisztratív feladatok közvetítése a zsidó tanács és a lakosság között. Körzetenként voltak őrszobák is, ahol a gettó rendőrség dolgozott. Ezeket én kis őrtornyocskák jelölik, például itt a Dohány utcai zsinagógával átellenben. A gettórendőröknek két fő feladatuk volt, az egyik, hogy igazoltassák a gettó területét elhagyni készülőket, illetve hogy megakadályozzák a fosztogatást. Ezen kívül minden épületnek volt egy házfelelős vagy házparancsnoka, az ő feladata volt a rend és a tisztaság fenntartása, illetve az idősek és a gyerekek ellátása és az ételosztás. Az étkezést népkonyhák biztosították, amelyeket korábbi éttermek helyén hoztak létre. A hozzávalókat a Vöröskereszt, a főváros, illetve a zsidó tanács biztosította. A felnőtteknek 931 kalória élelem jutott egy nap. Tehát nem mondható, hogy nagyon sokat étkeztek szegények a gettóban. Emellett a közművek sem igazán működtek, vizet általában rituális fürdőkből tudtak nyerni. A kijáráshoz szükséges engedélyt a zsidó tanács, illetve a rendőrség vagy a nyilasok adhatták. Elsősorban futárok kapták ilyet, illetve betegek, akik a Wesselény utca 44 vagy a Betlen téri kórházba akartak kimenni. A legtöbben azonban ugyanott maradtak egész idő alatt, és hát a gettón belül is voltak szükségkórházak, ahol elég rossz körülmények között próbálták gyógyítani a betegeket. Ezeket piros keresztek jelölik a térképemen. A gettón belüli körülményekről néhány szót szólok, ugye itt a higiénia hiányát már megemlítettem, emellett a szemetet sem szállították el a területről, illetve a közművek sem működtek. Egyébként ugyanezt el lehet mondani az egész fővárosról, tehát az ostrom idején már elég rossz állapotban volt mindenhol a közművek is, meg a szemetet sem nagyon vitték, illetve hát nagyon hideg tél volt, és a halottakat, akik betegség, éhezés vagy a fagyhalál miatt hunytak el, azokat több helyen is gyűjtötték. Ezeket fekete négyzetek jelölik, például a Klauzál téren található két ilyen négyzet a térképen. A fő gyűjtőhelyek az a Dohány utcai zsinagóga udvara volt, a Klauzál tér, illetve a Kazinczy utca 40 szám alatti fürdő, és hát a zsidó tanács a következő felhívást adta ki a körzeti elöljáróságoknak. A sírok 2 méter mélyre ásandók és szorosan egymás mellett közök nélkül készítendők el. Minden egyes sírban 10 cm földréteg elválasztásával 3 halott helyezendő el. Tehát ez mutatja, hogy rengeteg halott volt, hogy ennyire szorosan kellett elhelyezni őket, de ugye a tél, illetve a nagy hideg miatt földet valójában nem nagyon lehetett felásni sehol. A felszabadításkor a Vörös Hadsereg 3000 temetetlen holttestet talált a gettóban. És akkor most áttérek a gettó megélés történetére. Itt néhány fontosabb helyszínt emeltem ki, amelyek közül a
Az első a Klauzál tér. Ugye a gettó felállításakor ide terelték a nyilasok a zsidókat, tehát itt szerezték az első benyomást a gettóról, átadták az értékeiket, és megkapták a címüket. Tehát ez egyfajta beavatásnak is tekinthető, ugyanis egy minőségi váltást is jelölt a korábbi életükhöz képest. Beck Andrásné így emlékezett a megérkezésre. A Klauzál téren tereltek össze rengeteg embert, az valami elosztó helyként működött. Akinek volt még jegygyűrűje vagy vékony arany nyaklánca, azt ott elvették, egy nagy láda elé lögdöstek mindenkit, és oda kellett bedobni, kinek mi volt, közvetlenül mellettünk ellenőrző nyilasok felügyelete mellett. Egy nő hisztériás sírásban tört ki, nem akarta jegygyűrűjét odaadni, 1 perc alatt lelőtték. Tehát itt már látható, hogy elég drasztikus körülmények közé érkeztek. Spiller Marietta pedig így írta le ezt a megérkezést. Bekerültünk a gettóba, ahol a Klauzál téren, mint a piacon nagy asztalok voltak, piaci padok, ahol is a nővéremnek elvették a kis gyerekóráját, az volt az utolsó, ami még volt, és megkaptuk a címet, hogy hova kell menni. Borzasztó szervezet volt. Tehát a Klauzál tér bizonyos visszaemlékezésekben a gettó kapuja nevet kapja, holott pedig egy utcával azért beljebb volt a gettó kapuktól. Tehát itt ez jelzi azt is, hogy mennyire ikonikus helyszín volt a beérkező zsidók számára. A következő ikonikus tér az a gettó határ vagy a kerítés, ami ugye elkülönítette a szabadságot a rabságtól, és hát kettős jelentést hordozott, egyrészt egy viszonylagos védelem volt a nyilasoktól, másrészt a bent élőknek az egymásra utaltságát is jelölte, illetve a gettón kívül élő nem zsidóknak jelezte, hogy az odabent lakók halálra vannak ítélve. Ugyanakkor egy meglepő fordulatként hozom a következő idézetet, amit Kutas Péter írt le. Sötétedéstől kezdve kijárási tilalom volt elrendelve. Gyurka bácsi, a szerző nagynényének keresztény férje, levelet csempészett be a gettóba anyámnak, amelyben azt írta, hogy egy-egy éjjel eljön majd a gettófalhoz és élelmet hoz. A mi házunk végénél állt a gettó Síp utcai fala, éjjelente a szélső lakásból lesték jön-e, és Gyurka bácsi eljött, nem is egyszer. Elképzelhetetlen, hogy mekkora bátorság kellett ehhez. A szélső ablakból kötelet engedtek le hozzá, és ő rákötött egy kosarat, amely tele volt élelemmel. Tehát a határnak a közelsége így szó szerint életmentő volt a család számára. Szintén nagyon fontos helyszínek a lakások, illetve pincék és óvóhelyek, amelyekről általában úgy emlékeztek a túlélők, hogy sötétség volt, zsúfoltság és hideg, ugye nagyon kemény tél volt, és folyamatosan félniük kellett a razziáktól, és ezért a legtöbben ezeket a helyszíneket érzetekkel vagy érzésekkel írták le. Az első ilyen, amelyet két gyermek túlélőnek a memoáriából fordítottam le, szeméttel és ürülékkel körbevéve, összezsúfolva az éhező és elgyengült gyermekek és idősek könnyen elkapták a tífuszt és más betegségeket. Sokan borzasztó körülmények között haltak meg. Miután Ilonkát és engem elvezettek egy lakásba, bent maradtunk egy gyermekcsoporttal, és összebújtunk a hideg miatt. Tisztában voltam ijesztő helyzetünkkel, de Ilonkával ellentétben nem voltam rémült, tulajdonképpen nem sok mindent éreztem, csak a fázást és az éhséget. Ezt a jelenséget hívja úgy Lévai Jenő, hogy gettópszichózis, ugye, hogy a gettó lakók annyira elfásultak a borzasztó körülmények között, és továbbá a meggyőződésük miatt, hogy el fognak pusztulni, hogy tulajdonképpen beletörődtek a sorsukba. Ezeken a föld alatti helyeken egyébként elég speciális közösségi normák alakultak ki a zsúfoltság miatt. Szirtes Klára interjújából való következő részlet. A pincében csak egy WC volt, az volt a probléma, hogy sorba kellett állni a WC-hez. Az volt benne az érdekes, hogy egy-egy családbokorból valaki mindig fogott egy helyet a WC-be, hogyha a családból valakinek kell menni, akkor átadja a helyét. Ez egy pozíció volt, helyet foglalni a WC sorban. Meg az egy pozíció volt, hogyha valakinek volt még gyertyája, vagy mécsese, vagy petróleum lámpája. Ezekben a nagyon nyomasztó terekben tulajdonképpen reményt és vigaszt nyújtott, illetve segített a túlélést a különböző szociális tevékenységek, amik általában az utcához kötöttek. Csak egy-egy ember mehetett ki, és szerezhette meg a híreket a többiektől, és az, hogy kiment ki, az általában a korától, illetve a családon belüli pozíciójától függött. Szintén Szirtes Klára interjújából van az alábbi részlet.
Az utcára a pincéből csak a nagyapám ment ki. Ott van szemben a most renovált zsinagóga, Rumba utcai egyébként, és ott ültek a lépcsőn az öregek, és tanácskoztak valamiről, vagy imádkoztak, de nekünk nem volt szabad gyerekeknek felmenni a lépcsőn, és nem volt szabad odaülni a nagypapánk lábához. Az öreg fölment minden nap, amíg lehetett. Engedéllyel egyébként lehetett mozogni a gettón belül, és itt sajátos szabályok alakultak ki, amelyek attól függtek, hogy éppen milyen veszély leselkedett valakire az utcán, illetve, hogy ki tud hamarabb kimenni, például bombázás idején. Erre Lévai Jenő írt egy példát. Valósággal közelharcot kellett vívni a konyhák kiküldött romfaszerzőinek, a fahordó konyhamunkásoknak, akik sokszor még a bombazápor idején kezdték a romházak bontogatását. Részben azért, hogy megelőzzék a tüzelőért a bombázás elmúltával a pincékből előbúvó gettó lakosokat, részben pedig, mert tudták, hogy a veszély percében a nyilasok elbújnak. Ez nagyon érdekes részlet szerintem, hogy a bombától kevésbé féltek, mint a nyilasoktól. Szintén a zsidó tanács megbízottai is járhattak az utcán. Erre hozok egy példát a Centrópa archívumából, Dósa Istvánné visszaemlékezéséből. Volt a gettóban egy helyes kis barátnőm, egy Szilcer Zsuzsi nevű lány, vele elmentünk és jelentkeztünk a Síp utca 12-ben futárnak. Kaptunk egy kis kézikocsiszerűt, és minden nap elmentünk délben a hitközségre, ahol főztek levest. A levest kiosztották a futároknak, akik elvitték abba a házba, ahol laktak, vagy amit elvállaltak. Amikor mi járkáltunk ki Szilcer Zsuzsival, voltak szörnyű kalandjaink, aminek kapcsán aztán otthon is maradtunk, mert amikor mentünk a meghatározott időben, a gettó belül tele volt nyilasokkal, és nem lehetett a szemükbe nézni. Ha valaki nagyon nyugodtan szembenézett velük, az biztos, hogy valamiért megállították, és nagyon jól járt, ha csak egy pofont kapott, vagy valami kisebb verést. Tehát nagyon jól kitűnik itt a nyílt és a zárt terek ellentéte. Az óvóhelyeken biztonság van, az utcán különböző veszélyek, de mégis az utcáról jönnek a hírek és az étel, amik elengedhetetlenek a túléléshez. Az utolsó színhely, vagy hát nem tudom, hogy nevezhető annak, azok a helyek, ahol a holttesteket felhalmozták a gettóban. Ez ugyanis traumát jelentett a felszabaduláskor sok embernek. Fischer Árpád például így emlékezett. Amikor felszabadultunk, akkor rengeteg halott volt az utcán. A Kazinci utcában volt egy fürdő, az utcáról is jól láthatóan voltak felstócolva a halottak, meg a Klauzál téren volt egy ásatás, ahonnan rengeteg halottat vettek ki. Tehát a felszabadulás örömét tulajdonképpen felülírta az a sok hatás, amit a holttestek látványa okozott a túlélők számára. És az utolsó interjú részlet Kis Mariannétól. A nagy gettóról én csak akkor tudtam, amikor már felszabadultunk, és a nagymamával elindultunk, hogy megkeressük az ő testvérét, Fillenc Esztert. Meg is találtuk őt, és utána megtaláltunk még egy rokont, de a szegény ott ült meghalva, Márkusz bácsi, hajnal Márkusz, előtte az asztalon egy pohár hagyott víz. Tehát összegzésként elmondható, hogy a zsidó negyed úgy indult, kialakulása úgy indult, hogy egyfajta jogi kirekesztést és fizikai elkülönülést jelképezett, aztán elég gyorsan betagozódott a pesti életbe, és annak egyik központja lett, majd végül ismét, amikor létrejött a gettó, akkor a kirekesztés és a fizikai elkülönítés tere lett. A gettó idején a zsidó negyed több helyszíne is jelentésváltozáson ment át, például ugye a Klauzál tér e szörnyű időszaknak a kezdetét és a végpontját is jelölte, hiszen itt kerültek be a gettó társadalmába az emberek, és rengetegen itt is kerültek tömegsírba. Továbbá a zsinagógák például nyersanyagokat biztosítottak, valamint a Dohányutcai zsinagóga udvarán szintén több ezer halott, több száz, több ezer halottot maradt. A visszaemlékezések alapján elmondható, hogy ez az épített környezet egybefonódott a traumatikus emlékekkel, és hát aztán idővel ugye egyfajta buli negyed alakult itt ki, és sokáig csak egy-egy emléktábla emlékeztetett erre az időszakra. Idén azonban elkészült a gettó emlékműve a Klauzál téren végre. Köszönöm szépen a figyelmet, és akkor be is fejezem a megosztást. És nem tudom, hogy van esetleg valakinek kérdése vagy hozzáfűzni valója az előadáshoz. Nyugodtan lehet hozzászólni, vagy akár a chatben is írni. Még szerintem van egy 10-15 percünk.
Bocsánat, nem tudok ilyen jelentkezést produkálni, Semmi szokott lenni gond. ilyen felnőttől kész, de most nincs. Engem ez a spatial history, mint megközelítés, ez nagyon érdekel, és az, hogy ugye, ha jól értem, a spatial history nagyon erősen szól arról, hogy az emberek maguk hogyan konstruálják meg a teret Így maguk körül. van. Viszont ugye a gettó az olyan értelemben egy speciális helyzet volt, hogy itt bele voltak kényszerítve Igen. az emberek ebbe a térbe, hogy nem tudom, hogy ezt mennyire vizsgálod, vagy hogy itt hogy is mondjam, mennyi mozgástere volt a gettóba zárt embereknek arra, hogy ők maguk hogyan tudták, milyen mértékben tudták konstruálni azt a teret, amiben ők éltek Ugye ott. itt tulajdonképpen nem csak arról van szó, hogy fizikai vagy szellemi értelemben megkonstruálunk egy teret, hanem arról is, hogy hogyan állunk hozzá. Tehát nyilván, hogyha mondjuk én most beköltözök egy lakásba, azt se én építettem meg, de ugye idővel kialakul valamiféle érzelmi kötődés, meg hogy használom az egyes sarkokat, stb. Tehát itt is inkább nyilván a gettót azt belekényszerítették őket természetesen, tehát nem sok beleszólásuk volt szerencsétleneknek, de ugye itt az előadásban próbáltam arra fókuszálni, hogy ők hogyan élték meg. Nyilván még nagyon sok mindenről lehetett volna beszélni, tehát egy konferencián adtam elő múlt héten majdnem ugyanezt az előadást, és ott elég sok tök jó szempont följött, hogy még mik azok a dolgok, amikre lehetett volna figyelni, még mik azok, amiket el lehetett volna mondani, tehát például még a zsinagógákról lehetett volna külön beszélni. Tehát itt tulajdonképpen arról van szó, hogy van egy adott tér, ahova ők bekerülnek, és hogy ők maguk azzal mit tudnak kezdeni, és hogyan emlékeznek vissza rá. És ugye ez az emlékezés is változik, mert hát idővel van, aki földolgozza a traumát. Tehát én olvastam két különböző visszaemlékezést, az egyikük azt mondta, hogy ő soha többet nem bírt visszatérni erre a területre, nem is akarta látni, a másik pedig azt mondta, hogy igen, ő minden évben elmegy, mert hogy őt meg a felszabadításra, felszabadulásra emlékezteti, és hogy ezt minden évben megünnepli, január 18-án. Tehát nagyon érdekesek ezek a különböző hozzáállások, hogy ki mit vitt el, ki mit tapasztalt, mit köt hozzá érzelmileg, kevésbé tudatosan vagy tudatosan. Tehát itt igaza van abban, hogy nem ők építették ki ezt a teret, vagy hát nem ők határozták el, hogy most oda be fognak költözni, de ugyanakkor mégiscsak itt azért elég sok ilyen különböző érzelmi, meg tudatos kötődés van a térhez, meg a használata nyilván, hogy hogyan használták. És akkor plusz ugye ráadásul azért ez ami aztán a Pesti gettó lett, ott azért elég sok zsidó lakott már korábban is, Igen, meg ott voltak a igen, zsinagógák, a rituális fürdők, tehát hogy ez egy ilyen nagyon érdekes igen. összejátszása a dolgoknak, hogy ez mennyire volt az ő terük, és mennyire volt egy olyan tér, amiben belekényszerítve voltak. Igen, tehát pont ezért csináltam a végén ezt a kis összegzést, hogy ugye volt egy kirekesztés szimbólum, abból aztán lett egy betagozódás, és aztán megint lett egy kirekesztés, de hogy ez teljesen az ő saját terük volt, és hogy nagyon sok zsidó élt ott, és erre különösen érdekes az, hogy például a zsinagógákat hogyan használták. Tehát ott a gettó iratok között rengeteg olyan van, hogy most éppen bementek az ortodox zsinagógába, és elkezdték kifosztani, és viszik haza a padokat tüzelőnek például. Tehát, hogy a magukénak is érzik, tehát hogy egy kicsit annyira magukénak érzik, hogy ezt a szakrális teret is tulajdonképpen deszakralizálják, ha ezt mondhatom így, de hát nyilván az ember élet az azért fontosabb, és nyilván túlélési ösztön az azért fontosabb volt ebből a szempontból. Tehát ez igen, ez szerintem is nagyon-nagyon érdekes, hogy itt hogyan játszódik össze ez a két dolog. Itt láttam Köszönöm még szépen. két kérdést, én is köszönöm. Lengyel Zsófi és Anna, hogy esetleg nem, pillanat, itt meg lehet kérni, hogy ne legyen néma, vagy esetleg a chatbe is be lehet írni, hogyha valakinek az kényelmesebb. De nyugodtan a videót is be lehet kapcsolni, mikrofont is be lehet kapcsolni. Nem? Esetleg chatbe nem írják be a kérdéseket? Nem látom, hogy valami történne.
Jó, minden esetre, hogyha... Ja, itt van. Ja, jó, oké. Hát nincs kérdés. Minden esetre esetleg valakiben maradt kérdés, az utolsó szlájdon ott volt az e-mail címem, nyugodtan lehet írni, és igyekszem válaszolni. És nagyon szépen köszönöm a részvételt. Mint említettem az elején, az előadás fel fog kerülni a YouTube-ra, tehát aki esetleg lemaradt, vagy később csatlakozott, az is meg tudja majd tekinteni. Köszönöm szépen még egyszer, és akkor most be is zárom szerintem a Zoom-ot. Köszönjük szépen.